A 19. századi Anglia gazdasági termelésében ugrásszerűen bekövetkező mennyiségi növekedést, melynek során a manufaktúraipart a gyáripar váltotta fel, és a tőke a mezőgazdaság helyett már az iparba áramlott, ipari forradalomnak nevezzük. Az ipari forradalom azzal a felfedezéssel indult el, melynek során egy fiatal feltaláló rájött arra, hogy lehet a gőz erejét felhasználni az emberi erő kiváltására. A fiatal feltaláló James Watt 1769-ben feltalálta a gőzgépet, melyre 1781-ben már özönlöttek a megrendelések. Az ipari forradalom második nagy találmánya a gőzzel hajtott szövőszék, létrejöttek Anglia első pamutgyárai. A gőzgépek által előállított jóval nagyobb mennyiségű textiláru piacokra szállítása azonban óriási gondot kezdett jelenteni. Az olcsóbb textilárura óriási volt a kereslet, ám a szállítás akadozott, így elkerülhetetlenné vált a közlekedés forradalmasítása. Ezt Robert Fulton nevéhez köthetjük, aki 1807-ben alkotta meg a gőzhajót. A hajózás a szárazföldi közlekedés forradalmasítása követte. Stephenson 1814-ben megalkotta az első gőzmozdonyt. Peremes kerekeinek köszönhetően a sínen maradt, és 4 kilométeres sebességgel 30 tonnát bírt vinni. A mozdonyok sínek gyártásához fejlettebb szerszámokra, gépekre volt szükség. Ennek köszönhetően indult fejlődésnek a vasipar és a szerszámgépgyártás. Ezután indult fejlődésnek a hírközlés, melynek forradalmasítása Morse nevéhez fűződött, aki 1832 és 1835 között kifejlesztette az első működő elektromágneses távírót. Az ipari forradalom jelentős társadalmi és szociális változásokat is elindított. Első hatásként létrejöttek az ipari nagyvárosok. Bennük két egymással élesen szembeálló új osztály alakult ki. A magántulajdonnal rendelkező kisebbség burzsóázia és a gyárakban alkalmazott ipari munkásság proletárok. Az ipari munkásság élet és munkakörülményei nagyon rosszak voltak. Általában napi 14-16 órát dolgoztak a férfiak, de a nők és a gyerekek is. A lakáskörülmények is nyomorúságosak voltak. Járványok tizedelték a munkás negyedek lakóit. Gyakran kerültek az alkoholizmus és a bűnözés hálójába. Ha nem volt megrendelés, a munkás azonnal utcára került. Ezért létrejöttek a munkás szakszervezetek. 1825-ben már a törvény írta elő, hogy a munkások szervezetekbe tömörülhetnek. 1832-ben az angol munkásság már szavazati jogot is kapott, és megalkották az első gyári törvényeket is, ezzel védve az addig teljesen kiszolgáltatott munkásréteget. 1847-ben bevezették a napi 10 órás munkát, és korlátozták a gyerek és a női munkaidejét. Az ipari forradalom egy ráncreakciószerű folyamat volt, mely a textiliparból kiindulva a közlekedés, gépgyártás, hírközlés, illetve ezt követően egyre több gazdasági terület fejlődésében jelent meg. Kezdődött a gőzgéppel, esztergával, szövőgéppel, gőzhajóval, gőzmozdonnyal, távíróval, s folytatódott a fecskendővel, belső égésű motorral, autóval, dinamittal, írógéppel, telefonnal, szénszálas izzóval, repülővel. És azt gondolom, hogy az egész folyamat, amit mi ipari forradalomnak nevezünk, még most is tart. Nézd csak körül, még nem ért véget. A nők a kényelmetlen fűzőt és abroncszoknyát levették, a magas sarkú cipőt eldobták, és az egyszerűség jelszavával levetkőztek. Minden ruhadarabtól megszabadultak, és szinte egy szálvékony ingben jártak. Ez az egyszerűsödő divat természetesen Angliából ered, ahol a kényelmes viselet teljesen az ellentéte volt az addigi eltúlzott francia rokokónak. Az angol hölgyek ókori mintára szabadták ruháikat, még sisakszerű kalpagot is hordtak. Ezt nevezzük ma empire, azaz császári divatnak. A könnyű ingruha volt a legnagyobb divat, de mivel sokan meghaltak abban az időben a muszlim betegségben, mivel télen abban halálra fagytak, az orvosok az akkortájt feltalált flanelt tudták ajánlani a hideg ellen a divatozni vágyóknak.